Dr. Noll Judit bőrgyógyásszal folytatjuk, a Lyme-kor tüneteit veséztük ki, és tőle kérdeztek a telefonálóink. Sok telefon érkezett egyébként? Voltak. Kes kérdések, például, hogy mit csináljanak a kullanccsal. Én is ezt kérdeztem, hát tényleg mindenki ezt kérdezi. Hát semmit. Vegyük ki. Ki kell szedni, és nem kell vizsgáltatni, tehát léteznek ilyen intézmények, ahol megvizsgálják, hogy fertőzött-e a kullancs. Igen. Jó. De hát ettől még nem vagyunk előrébb, mert nem biztos, hogy átadta a fertőzést. Tehát ez egy... De talán jobban figyelhetünk. Hát a kullancsot nézni kell, hogy van az emberben, tehát kerti tartózkodás, kirándulást követően érdekes kullancsvadászatot tartani. Indítani esténként, mert azt minél hamarabb kiszedjük, annál kisebb a lehetőség arra, hogy megfertőződjünk, tehát az mindenképpen érdemes keresni. Benne volt meg kullancs? Talán egyszer, de... Szerintem van ember nincs, akiben nem volt. Engem nem szeretnek. Én akár, és életemben nem volt még bennem kullancs, hála jó Istennek, és azt mondják, nem tudom ebben mennyi igaz, hogy van olyan bőrtípus, akit kifejezetten nem csípnek a kullancsok. Hát kell valami vonzalom, az egészen biztos, de ez minden fertőzésre igaz. Ez igaz. Mondjuk herpesse kap el mindenki. Várja, a saját kutatás nem reprezentál. Az igaz, tehát ezt nem általánosíthatjuk. Akit nem szeretnek a kullancsok, azt nagyon szeretik a szúnyogok. Egyébként ez is igaz. Na jó, hát ezt valami jó kis összeesküvés elméletet, ebben biztos, hogy fogunk tudni gyártani. Egyébként mi az, amit ilyenkor az ember, ha mondjuk észreveszi magán, hogy Lyme-kor gyanúja van, rögtön orvoshoz kell fordulni, vagy akkor még egy kicsit az jó szokás szerint interneten böngészek. Tényleg Lyme-korom van? Nem, érdemes rögtön orvoshoz menni, megmondjuk, és akkor elkezdjük kezelni, mert az fontos, hogy megkapja a kezelést. Tehát elmúlik a bőrtünet magától is egy idő után, de akkor a szövődmények esélye sokkal nagyobb, mert nem gyógyul. Tehát az, hogy a bőrtünet elmúlik, az nem jelent gyógyulást. Uh-huh. Mik lehetnek a szövődmények egyébként? Hát vannak idegrendszeri szövődmények, izületi szövődmények, tehát azért nem egy barátságos betegség, ha nem veszünk róla tudomást. Tehát bőrtünettel szakorvos. És nem öngyógyítás otthon. Nem szokott beválni. Horról, de még nem beszéltünk más fertőzésekről, amit esetleg a kullancstól szerezhetünk be. A kullancs másfajta baktériális fertőzéseket is terjeszt, tehát, de ezek szintén mindig, amikor baktérium, akkor nincs nagy dráma, mert arra van antibiotikum, uh-huh. Úgyhogy az gyógyítható. Amivel nehezebb a dolgunk, az a vírusos agyhártyagyulladás, arra pedig kitalálták az oltást. Csak mondjuk ilyenkor már nem szerencsés az oltás, azt a szezon előtt kell, tehát tavasszal kell adni, két oltást kell ugyanis különbséggel beadni. Mi a helyzet, ha valaki elfelejtette beadatni a másodikat? Hát akkor ez történt jövőre. Egy ismerősöm mesélte, hogy volt egy ilyen eset. Igen, én elfejtettem a kisfiamnak beadatni. Egy oltás nem fog védettséget jelenteni, de akkor érdemes a következő évben megadni. Jó. Kettőt. De akkor már csak kettőt újra kell kezdeni. Újra kell kezdeni. Köszönjük. Egyébként is 5 évente kell egy ismétlő. Nagyon szépen köszönjük, doktornő. Mikor kell menned le? Csak ne lennék ilyen szétszórt. Na jól van, köszönjük szépen.